Vigyél már! Hova? Fürdőbe. Most? Most. Tiszteletem. Tiszteltem, uram. Az a helyzet, hogy... Hagyj ülök ma beharra. Nem lehet. Oda szeretnék lemenni Brát fürdőre. Adjam majd spanglit. Na, egy spanglit adjunk. Most, le akarsz fotográfolni Megant. Le akarsz fotográfolni. Most énekeltem, hogy kombiné, csipkés kombiné, még a éjjel szétszakarom én. Hírat, Margit hírat, megláttam a kombinétort. De ne félj kislány, nem lesz baj, majd a paplan betakar, majd a paplan mindent eltakar, akar. Kombiné, csipkés kombiné. Még az éjjel mellé fekszek én. Most arról van szó, érted, a múltkorában. Én szóltam, Tarásnál dolgozok egyébként. Szarahíd. Szóltam Gyakiminek, alpolgármesternek. Önök mennünk-e, mert önnek? Meg van csinálva a híd. Na, jó van. De vigyeljenek már a fürdőbe! Duszko, vigyél már a fürdőbe!